bevándorlás megfékezésére. Tetszenek-e támogatni Orbán Viktor ebben a dologban? Támogatni? Így van, hát az... meg kell védeni Magyarországot. Mert így van, így van. Alá tetszenének-e írni? Alábírunk, minden. Simon Miklós, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 6-os számú választókerületének országgyűlési képviselője is elkezdte a támogató aláírások gyűjtését a hétvégén. Vasárnap Nyírbátorban ismertette a polgárokkal a Fidesz 7 pontját, amellyel a bevándorlást próbálná a párt megállítani. Az aláírásokra azért van szükség, hogy indulhasson a Fidesz a május 26-ai európai parlamenti választásokon. Ahogy a többi pártnak, a Fidesznek is 20 000 támogatót kell összegyűjteni. Simon Miklós tapasztalatai szerint jó a fogadtatása az akciótervnek. A térségben mindenhol szerveznek aláírásgyűjtést, kiemelten a nagyobb településeken, mint például Balkányban, Újfehértún, Nyírbogáton és Nyírlugoson. Az aktivisták pedig házról házra is járnak majd, és úgy népszerűsítik a 7 pontos programot. Az európai parlamenti választás tétje, amely május 26-án lesz nagy, sikerül-e megállítani a migránspárti brüsszeli politikát, és szeretnénk megvédeni az európai embereket, azon belül természetesen a magyar embereket, szeretnénk megőrizni keresztény kultúránkat, és szeretnénk a nemzetünket megőrizni. A pártok április 23-án 16 óráig gyűjthetik össze az induláshoz szükséges 20 000 ajánlást, és eddig jelenthetik be országos listáikat a Nemzeti Választási Bizottságnál. Jelenleg 24 pártot vettek nyilvántartásba.